Na, üdvözlök mindenkit, én Milán vagyok, és elérkezett a következő videó a csatornán. igen. Hearthstone-özni fogunk. És akkor játszunk is mások ellen, keressük az ellenfelet. Igazából igen. És lehet, hogy hát erről a játékról nem lesz olyan kevés videó a csatornám, mégsem, mint ahogy az paklinyitogatósban elmondtam. Mert most OBS-sel veszem, és jó így. Tehát jó, gyorsan egy kis hangot adok azért a játékra. Így. Jó. Hoppá, hát mindegy. Ebben a videóban 2 ellenféllel fogunk játszani. Hát is tudom, mert nem tudom mit leírni. És az előző videón már volt pár megtekintés, és viszont értékelés nem láttam, úgyhogy kérlek, ha úgy gondoljátok, hogy unalmas, vagy valami ilyesmi, akkor írjátok meg, de csináljátok ilyen, viszont szerintem túl hangos lett. Na, így nézzük meg majd. We must cleanse the Sunwell. Szerintem így sokkal jobb. Hoppá! Egyre meghalt a tunkolónk. Hoppá, és meg is kaptak a kutunt. 7-7-es. Szia. Mindegy. Nem tudom mit csinálni. Következő körben valószínű, vagy ezt 4-3-as, vagy ezt 3-5-ös. Hát ezt fogom felhozni. Ezt. It's time for a lot of blood. Done. Azta 9, ha úgy nézzük 39-ben van egy gyerek. Eléggé durva, és meghalt a lapunk, na de nem baj. Főzünk egy 5-4-es talentot, és átadjuk a fiúnak, vagy lánynak. Nem tudom, hogy ez melyik. Try this. Új. És nem támadt. Ez az, na 6 manánk van, és nálunk van a Vakelles Belmót, aki 10-10-es, illetve Kutun is, ami most 7-7-es. Igen. Ja, ezt. Akkor hagyjuk, inkább emelem meg a saját kártyámat. Viszont mit kéne felhozni? Szerintem felhozhatjuk ezt, illetve az inspiráló lapot. És ha úgy nézzük, a gyerek már csak 33-ban van, és közben nekünk lett egy 5-3-as lapunk. Hoppá, és meg is halt a talentunk. Igen, meg is halt, de nem baj. Csak adja át a fiú, vagy a lány. Ne ölje meg a tonkoló. Oh my god. Halljunk be védekezőbe. The gates are open. Ja, már csak 32-ben van. Következő körben 8 manánk lesz, ami szerintem ezt fogja eredményezni.
Ez a lap azért ilyen drága, hogy 7 mana egy 5-ös, Armor. mert az olyan, hogy egy körbe, ha beleütsz valamibe, nem is. Elvileg ez mindenképpen egy körbe 200 tud támadni. Elvileg, de nem biztos. Majd most felhozzuk a következő körbe, ha nem kapunk valamit, akkor leellenőrizzük. Azt a... Hát pedig nem kaptunk semmit, csak ezt. Hát ezzel az egyes támadással annyira nem megy sokra, hogy ezt tudom. Igen, reméljük nem ölik meg, mert tudná saját magával ölni, de reméljük nem fogja. Mivel hát nem szeretném. Mind a ketten elvileg kaptunk 2 lapot. Én Armor. Made to nem fit. kaptam rosszakat, de megölt el. Nem baj, jobban állunk így. És átadta, úgyhogy nem támad. Ez nagyon butaság volt szerintem részéről, de nem baj. Viszont annyi lapunk van, hogy én már nem férek el rajtuk, úgyhogy valamit kéne csinálnunk. Mivel elég erős a támadó körük, felhozok 2 tauntot. Illetve egy 4-1-est. Így. Ilyen formában már azért tudunk védekezni a 6-os támadásuk ellen, mivel hát összevéve 9 életük van így. Ezzel pedig valami történt. Úristen! Szépen. Szóval még elvileg nem támadta ki, de az egyiken már igen. Oh. My dreaming ends. Your nightmare begins. 32-ben van a gyerek. Nem tudom, hogy történhetett, hogy ez ennyi ármort fölvett, de elég fura. Tazdingo! Yes! Jaj, akkor kap egy ármort. Azt, az akkor nagyon jó lap. És hát eléggé jó. De hülye, hogy nem öli meg. Na mindegy. Nem voltunk azok, akik ezt így hagyták. Viszont nem ezt kéne felhozni, hanem kéne ez az 5 manás taunt. Illetve szerintem csak ezt bírjuk megölni, ezeket nem, akkor nem. És szerintem kéne ez az 5-öt, ez healed. Sleep. Ez 20 volt sajnos. Basszus. 29-ben van a gyerek, mi meg 21-ben vagyunk, úgyhogy eléggé rosszul állunk. Mi ez? Ez miért kapott ennyit? Istenem! Hát most te jó van! Úristen, de utálom ezeket a lapokat. Úristen, 40-ben van a gyerek. Ez akkora ízéség, hogy az hihetetlen. Na mindegy. Hozzuk fel. Na, de most értitek. Szemét az a gyerek egyszerűen most. Oké, meg fogunk halni. Ne!
damage, akkor hozzuk fel ezt. De akkor az meg 11-11-es lesz. Behold the might of Stormwind! Pitiful! Hát csak 24-ben van, plusz 10-ben. És ezzel pedig... Ó, Istenem, hogy az ilyen. De utálom. Le tudtuk volna hílelni magunkat, de hülye vagyok. Na mindegy. De azt utálom, hogy ez ezekre is számít. Ó, Istenem, gondolom azzal... Ez hülye. De basszút. Jaj, Istenem, de gyökér gyerek ez. De nem. Na, ilyenekkel ne álljatok le. Na, nézzük. Ilyen esetben most nem tudom, mit kéne csináljak, az az igazság. Mindegy, akkor hozzuk fel azt. Mindegy, négyet. Igen. Illetve hozzuk fel azt. For the Alliance! Jó, 16-ban van. Kifogyott labból, szerintem, vagy nem tudom. Pár mort azt hozott fel. 3-at tud ütni. És ezt is belévítette. Jó, eléggé bal szerencsés a fiú most. Úgyhogy hát igen. Meghalt. Tehát igen, megöltük a fiút. Kiszámoltam, már közben fejbe. És igen, meghalt. Pont meghalt. Ez alatt szerencsére. Köszönhetően, hogy inkább ezt úgy mondanám. Megnyertük! Úristen! Meg is nézem, hány percen megy a videó. 12 perce. Akkor szerintem ebbe a részbe ennyi fért volna bele. Ha valaki esetleg haver, azaz a barát felkér és szeretné küldeni, akkor a nevem Mini Ninja. Úgyhogy igen, és játszhatunk 1v1-eket. Hát akkor, ha tetszett a videó, kérlek értékeljétek és iratkozzatok fel a folytatásért. Akkor én Milán voltam. Sziasztok!